Evangélium Szent Lukács könyvéből. Abban az időben Jézus ezeket mondta tanítványainak. Nektek viszont, akik hallgattok engem, azt mondom. Szeressétek ellenségeiteket. Tegyetek jót azokkal, akik gyűlölnek titeket, s áldjátok azokat, akik átkoznak benneteket, és imádkozzatok azokért, akik gyaláznak titeket. Annak, aki arcul üt téged, tartsd oda a másikat is. És attól, aki a felöltődet elveszi, ne tagadd meg a kabátodat sem. Adj mindenkinek, aki kér tőled, és ha valaki elveszi, ami a tiéd, vissza ne kérd. Amint akarjátok, hogy cselekedjenek veletek az emberek, ti is hasonlóképpen cselekedjetek velük. Mert ha azokat szeretitek, akik titeket szeretnek, milyen jutalmat érdemeltek? Hiszen a bűnösök is szeretik azokat, akik őket szeretik. És ha azokkal tesztek jót, akik veletek jót tesznek, milyen jutalmat érdemeltek? Hisz ezt a bűnösök is megteszik. És ha azoknak adtok kölcsön, akiktől remélitek, hogy visszakapjátok, milyen jutalmat érdemeltek? Hiszen a bűnösök is kölcsönöznek a bűnösöknek, hogy ugyanannyit kapjanak vissza. Szeressétek tehát ellenségeiteket. Tegyetek jót és kölcsönözzetek, semmit vissza nem várva, így nagy lesz a ti jutalmatok, és a magasságbeli fiai lesztek, mert ő kegyes a hálátlanokhoz és gonoszokhoz. Legyetek tehát irgalmasok, mint a ti atyátok is irgalmas. Ne ítéljetek, és titeket sem fognak megítélni. Ne kárhoztassatok senkit, és benneteket sem fognak kárhoztatni. Bocsássatok meg, és bocsánatot fogtok nyerni. Adjatok, és adnak majd nektek is. Jó és tömött, megrázott, és túláradó mértékkel adnak majd az öletekbe. Mert amilyen mértékkel mértek, olyannal fognak visszamérni nektek is. Ezek az evangélium igéi. Krisztusban kedves testvéreim, a mai evangélium kapcsán először azon kezdtem el magamban elmélkedni, hogy mit jelent a jogos, illetve igazságos kifejezés. Mert legyünk őszinték, könnyű azt a rokont vagy ismerős szeretni, aki távol él tőlünk, illetve nagyon könnyű kedvesnek mutatkoznunk mindaddig, amíg senki sem bánt minket. Ám amint valaki gorombán viselkedik velünk szemben, rögtön azt érezzük, hogy nekünk is jogunk van ugyanolyan gorombán viselkedni vele szemben. Sajnos azt vehetjük észre, hogy a világban erőszak vesz minket körül minden oldalról. És múlt héten a boldogmondások kapcsán már szó esett arról, hogy ám bár boldognak mondja Jézus az üldözötteket, rögtön utána elhangzott egy jaj kiáltás is. Jaj ennek az üldözöttnek, amennyiben az ő saját üldözöttsége miatt gyűlöletet fog táplálni embertársai irányába, és amennyiben ez egy beszűkülést fog eredményezni nála, és képtelen lesz mással foglalkozni, mint a saját fájdalmával. Ma még magasabbra emeljük a mércét, és tovább építjük azt, amit már múlt héten elkezdtünk. Boldogok, akik éhezik az igazságot, hallhattuk múlt héten. Mégis azt vehetjük észre, hogy oly sok igazságtalanság ér minket az élet folyamán, mert gyakran arra késztet minket, hogy mintegy belázadjunk az élet ellen, mikor megszólal a mi igazságérzetünk. Jézus azonban ma arra hív minket, hogy emelkedjünk felül a saját sértődöttségünkön, hiszen mi ennél sokkal többek vagyunk. Nagyon fontos tudatosítani, hogy te több vagy, mint az aktuális érzelmi állapotod. Hiszen mindenki életében vannak nehezebb időszakok, nehezebb napok, amikor egy kicsit úgymond kifordulunk önmagunkból. Képzeljük csak el, mennyivel másképpen alakult volna az életünk,
hogyha ezen a napon ilyen állapotban megyünk el munkahelyünkre egy állásinterjúra, vagy egy ilyen napon találkozunk, sétálunk szembe életünk szerelmével, ki azóta teszem azt barátnőnk, férjünk, feleségünk. Amennyiben elmélkedésünket egy szerelmes párnak a példáján visszük tovább, elmondhatjuk, hogy minden párkapcsolatban vannak nehezebb napok, mikor a másik fél kicsit ingerlékenyebb, kicsit idegeskedőbb, de voltaképpen ez nem befolyásol semmit, hiszen a másik fél tudja, hogy mi miatt szeretett bele az ő párjába, és az a teszem azt havi 5 nehezebb nap nem tudja legyőzni, nem tudja felülmúlni a másik 25-öt, ami pedig egyébként boldogságban telik. És bizony nagyon fontos, hogy egy párkapcsolatban vagy házasságban sokszor félre tudjuk tenni az igazságérzetünket, és azt tudjuk mondani, hogy ez voltaképpen igazából nem is számít, nem az a lényeg, hogy kinek van igaza, hanem az, hogy szeretlek téged. A te személyed többet ér nekem, mint hogy nekem legyen igazam. És bizony, ilyen esetekben nem azért nyugszunk bele dolgokba, vagy engedjük el az igazság tényének megállapítását, mert hogy valaki erre tanított, nevelt volna minket, hanem éppen amiatt, mert hogy szeretjük a másikat. Az életben sokszor azt vehetjük észre, hogy mint egy adok-kapok mechanizmus működik. Amint visszaemlékszem középiskolai tanulmányaimra, abban a kollégiumban is ez volt megfigyelhető, ahol laktam. Volt egy olyan nap a hét folyamán, melyen tudtuk jól, hogy melyik nevelőtanár van bent, és ő bizony elég korán lefeküdt aludni, illetve elbóbiskolt, és olyankor a felsőbb évesek, a nagyok, párnákkal a kezükben megrohamozták az ujjakat, a 9-eseket, és hogy így fogalmazzak, egy kicsit ellátták a bajunkat. Ám amint kiléptünk ebből az újoncépből, és már mi is nagynak számítottunk, mindenki úgy gondolta, és a közös tudat is ezt sugallta, hogy mivel annak idején mi kaptunk, most mint egy kötelességünk ezt továbbadni, és onnantól kezdve bizony már mi mentünk párnákkal az újoncokra. Vagy mint egy ehhez hasonló láncreakció, vagy nevezhetjük mókuskeréknek is, figyelhető meg a munka világában, átívelve különböző generációkat. Képzeljünk csak el egy ideges cégvezetőt, egy vezérigazgatót, ki azért ideges, mert nem aludt eleget, és bizony aznap behívja az ő beosztottjait, a középvezetőket, és jól rájuk zúdítja az ő problémáját, semmivel sincs megelégedve, és tovább adja nekik az idegeskedést. A középvezetők aztán mennek az alsó szintekre, az ottani utolsó beosztottakhoz, őket is szépen leordítják, megint továbbadva ezt az idegeskedést. Hazamegy, teszem azt apuka a munkahelyéről, és aztán otthon, mivel nincsen elmosogatva, nincsen megsütve, a feleségének adja mindezt tovább. Aztán a feleség, mivel óvónő, másnap reggel bemegy az óvodába, és amikor Pistike rendetlenül viselkedik, ő bizony nagyon le fogja ordítani Pistikét. Aztán Pistike hazamegy, és ekkor jövünk rá, hogy ennek a Pistikének az apukája nem más, mint a vezérigazgató. Pistike nem fog aludni, nagyon rosszul fog viselkedni, és ebből kifolyólag ez a mókuskerék kezdődik újra meg újra. Az idegeskedést pedig mindig továbbadja mindenki a másiknak. Ezen hétköznapi példák után pedig most tekintsünk egy kicsit moralitásunkra és istenképünkre. Hajlamosak vagyunk azt hinni, hogy a Jóisten odafentről mint egy távcsővel néz minket, és egy papíron dokumentálja, mint egy strigulázza a mi bűneinket. Mi pedig szintén akarjuk ezt a földi oldalról számon tartani, és mindig elgondolkodunk azon, hogy vajon mennyi rosszat, illetve mennyi jót tettünk már. És olykor hajlamosak vagyunk egy ilyen játékba belemenni, hogy igen, ma már én tettem annyi jót, hogy ez az icike-picike kis rosszaság még talán belefér. Van annyi jó dolog, hogy a rossz dolgokat ki fogja egyenlíteni, és mint egy nullára ki fogok jönni, hogy egy matematikai példához hasonlítsam ezt az egészet. De miért nem maradhatnánk pluszban? Miért kell nullára kijöjjön az egyenlet? Nektek, akik engem hallgattok, azt mondom, hogy e szavakkal kezdte el Jézus a mai tanítását. Most, hogy már kicsit elmélkedtünk
arról, hogy mi a jogos, mi az igazságos, mit diktálnak ösztöneink, nem árt egy picit visszatérni ide a kiindulási ponthoz. Oda, hogy Jézus az övéihez fordult. Nem az út szélén állt meg, és kezdett el valamiféle hittérítő beszédet mindenkinek intézve, hanem itt kimondottan az ő saját tanítványaihoz fordult. Éppen emiatt nekünk is saját magunk irányába föl kell tennünk azt a kérdést, hogy kik is vagyunk mi valójában. S amondó vagyok, kezdjük azzal a talán közhelyesnek tűnő kijelentéssel, hogy mi vagyunk az Istennek a nyája. Itt azonban nagyon fontos, hogy két fogalom között különbséget tegyünk. Amikor Isten nyájáról beszélünk, nagyon fontos leszögezni, hogy ez a nyáj bárányokból áll, bárányokból, s nem birkákból. Tehát nem mint egy ostoba hallgatóságra van szüksége az Istennek, kik balga módon mindent lenyelnek, mit csak a szájukba adnak. A hétköznapi életben bizony megvédhetjük saját magunkat, kiállhatunk magunkért, kiállhatunk az igazságért. A kérdés csak az, hogy tudjuk-e mindezt a bárányoknak a szelídségével tenni. Jézus a mai alkalommal az ellenség szeretetére buzdít minket. De mégis hogy várhatja ezt el tőlünk? Hogyan lennénk képesek szeretni a mi ellenségeinket? Itt azonban föl kell tegyük a kérdést magunknak. Valóban vannak nekünk igazi ellenségeink? Vagy csupán mi vagyunk azok, akik túldimenzionálják a hétköznapok érzelemdús történéseit? Nézzük csak meg Jézust. Ő bizony mindenkivel szemben jószívű volt, szelíd volt, mindenkit meggyógyított, mindenkiért meghalt a kereszten, nem volt személyválogató. Mi miért akarunk minden embert ebbe a két kategóriába beskatujázni, hogy az illető ellenség vagy barát számunkra? Milyen érdekes az is, hogy bizonyos hétköznapi szituációkban annak megfelelően cselekszünk, hogy ott abban az adott helyzetben mi erősebb vagy gyenge szerepben vagyunk. Mert amennyiben mi bizonyulunk a hatalmasabbnak, ugye a kicsinnyel és a szánalomra méltóval szemben könnyebb nagyvonalúnak lenni. A királyok, államfők, köztársasági elnökök ilyen módon könnyedén osztogathatnak kegyelmet, hogy ezáltal saját nagy lelkűségüket bizonyíthassák, és gőgösen büszkélkedhessenek mindezzel. Tehát az erősebb pozícióból sokkal könnyebb a megbocsátás, hiszen az erősebb ezáltal még irgalmasnak is fog tűnni. No de mi a helyzet a másik szereppel? Mi van akkor, hogyha mi vagyunk a kisebbek, mi vagyunk azok, akiket sokszor eltaposnak az életben, hátba szúrnak? Egy-egy ilyen esemény után hogyan tudunk ránézni a másik emberre, és azt mondani, hogy nem haragszunk rá, vagy ne adj Isten, a másik arcunkat oda tartjuk még neki. Az egyetlen érzelem, amit ilyen esetben a másik ember iránt táplálni tudunk, nem de csupán a gyűlölet lehet. Akkor mégis mit vár tőlünk Jézus? Amint az ellenség szeretetéről elmélkedtem, utána néztem a szeretet fogalmának, és azt vettem észre, hogy az ókori görögöknek 7 fogalom is létezett a szótárukban a szeretet kifejezésére. Ebből az első az agapé szócska volt, mely vallási vonatkozásban volt használatos, az Isten és ember közti szeretetet fejezte ki. A második szócskájuk a ludus volt, mely egyfajta játékos, kacérkodó szeretetet jelenített meg, és többnyire a flörtre alkalmazták. A harmadik fogalmuk az eros volt, mely a testi szeretetet, a szexualitást volt hivatott kifejezni, majd ezt követi a pragma, mely már sokkal inkább egy hosszú távú, inkább házastársakra jellemző szeretetet fejez ki. A storge szócska nem mást jelöl, mint egyfajta védelmező szeretetet, mely inkább a szülő és gyermek viszonyában fedezhető fel, ezután pedig következik a filia, mint 6. kifejezés, mely egyenlő felek közti szeretetet fejez ki, voltaképpen a barátságnak feleltethető meg a hétköznapi életben. És persze van egy 7. fogalom is, a filautia, mely pedig az önszeretetet jelenti. Amennyiben az agapé fogalmát nem az Isten és ember vonatkozásában,
hanem ember és ember közti kapcsolatként szeretnénk értelmezni, úgy le kell szögezni, hogy ez nem egy érzelem, nem a másik belső értékeinek a tisztelete, hanem sokkal inkább egy magatartás, mely által embertársunkat az Istenhez vezetjük. Akvinói Szent Tamás megfogalmazásában ez a szeretetnek egy olyan fajtája, mely a másik javát szolgálja. Észre kell vennünk, hogy a szeretet az nem valamiféle rózsaszínköd. Bármennyire is hangzatos a szentmiséken felolvasni, vagy akár esküvők alkalmával elsütni Szent Pál apostolnak a szeretet himnuszát, ez sajnos nem felel meg a valóságnak, hiszen az igazi szeretet az nem ilyen. A szeretet, akár egy házasságot, akár egy párkapcsolatot nézünk, olykor magában hordozza azt, hogy megbántjuk a másikat. Sőt, akár azt is mondhatnánk, hogy a házasságnak egyik lényeges eleme, hogy a támadás szolgálatává váljon. Olykor meg kell bántani a másik felet, életünk szerelmét, egyrészt azért, hogy mi magunk utána megtanuljunk bocsánatot kérni, a másik fél pedig megtanuljon ezáltal megbocsájtóvá lenni. És talán ennyi okoskodás, elmélkedés után én se tudok mást mondani, és más pontra eljutni, mint hogy talán ebben állhat az ellenség szeretetnek is a lényege. Hogy vannak ugyan konfliktusok, nézeteltérések, vannak heves viták, és olykor úgy tűnik, hogy a másik ember tényleg ellenség lett a számunkra. De a kérdés az, hogy megragadunk ezen a ponton, vagy tovább tudunk lépni. Teszem azt, tudom-e azt mondani, hogy én teszem meg a másik felé a kiengesztelődés érdekében az első lépést. Hiszen vegyünk csak példát, ki másról, ha nem a Jóistenről, aki szintén az emberek felé megtette az első lépést. Elküldte nekünk a prófétákat, elküldte egyszülött fiát, hogy ezáltal belépjen az ember életébe, és kapcsolatot létesítsen velünk. Köszönöm, barátaim, hogy ma is velem együtt elmélkedtetek. Kívánom, hogy tudjatok irgalmasok lenni, miként irgalmas velünk szemben a mennyei Atya, és tudjátok azt is megélni, hogy a szeretet bizony sokkal fontosabb, mint hogy valójában kinek is van igaza. További szép hetet kívánok nektek, dicsértessék a Jézus Krisztus!